ki az, aki tanult történelmet? Kezeket? Ha mindenki tanult. Költői kérdés. Jó, tehát muszáj volt, nem? És nem tudom, észrevették, hogy milyen történelmet tanultunk. Hazudósát? Nagyon jó. Nagyon jó. Nagyon jó, tetszik. Én azért nem így fogalmaztam volna. Olyan történelmet tanultunk, amit az ellenségeink írtak. Nem a magyar történelmet, nem a magyar történelmi írók történelem tanulása alapján tanultuk a történelmet, ezt jól tudjuk, hanem teljes egészében az ellenségeink által írott történelmet tanították és tanítják jelenleg is. Kik voltak az ellenségeink? Hát lassan 1000 éve a németek, 1000 éve a németek, germánok, úgy is lehetne mondani őket, és sőt már több mint 1000 éve a németek, több mint 1000 éve a németek, és ugye a másik valamilyen szintű történelem, ami még ragadt ránk, főleg a szocializmusban, az meg a szláv, az orosz, ugye a szláv történelemírás, de a szlávok is igazából nem akik velünk éltek szlávok, hanem a távolabbi szlávok, azok nem voltak baráti viszonyban velünk sose. Szóval mindig azok írták, azokat tanuljuk még mai napig is, amit az ellenségeink írtak. Na most hogy történik egy történelemírás? Van egy győztes, meg van egy vesztes, ha van egy csata, nem? És mind a kettő teljesen másként írja le a csatát. Az egyik leírja, próbálja ugye a saját szemszögéből szépíteni, meg a másik is próbálja a saját szemszögéből szépíteni. Nyilván a győztes az lekicsinli a vesztest, nem? Ez egyértelmű. A történelmírás így történik, hogy a győztes történelmírók azok lekicsinlik a vesztest. Na most, ha megnézzük a mi történelmírásunkat, és a történelem tanulásunkat, nem a történelmírásunkat, a történelem tanulásunkat, többet tanultunk külföldi történelemről, mint magyar történelemről. Nem így van? Tehát összességében több órányi képzés volt külföldi történelemből, mint magyar történelemből. És nagyon érdekes, mert engem egyáltalán nem érdekelt a külföldi történelem, vagy legalábbis érdekelt, de nem annyira közel se, mint a magyar történelem, és mindig a magyar történelmi írásokat kerestem az iskolai tananyagokban. Na most a nagyobbik fiamat annyira nem érdekelte a külföldi történelem, hogy emiatt konfliktusba került a tanárával. A magyar történelem az érdekelte, de a külföldi egyáltalán nem. A kisebbik fiamat, hát az körülbelül úgy viszonyult a történelemhez, mint én. Egyébként jó voltam történelemből. Tehát jó voltam ennek ellenére. És a kisebbik fiam is jó volt történelemből. No szóval miért mondom ezt? Azért, mert igazából egy népnek a fiát bárhol, bármilyen népről van szó, és bármilyen népnek a fia, elsősorban nem másnak a történelme érdekli, hanem a sajátja. Nem így van? Na most, ha megnézzük a mi saját történelmünket, akkor gyakorlatilag azt látni, hogy a legtöbbet miről tanultunk? Arról, hogy mi voltunk Hitler utolsó csatlósa, mi robbantottuk ki az első világháborút, meg ilyen baromságokat. Tehát csupa negatív oldalról, tehát az ellenségeink oldaláról közelítettek a magyar történelem irányába,
Ezáltal olyan dolgokat tanultunk, javarészt, ami nem pozitív volt, hanem negatív. Valamennyit tanultunk a nagy királyainkról, annó annak idején, ugye utolsó Mátyás volt, de például mondjuk István előtt semmit nem tanultunk szinte, annyit tanultunk, hogy jött Árpád, az honfoglalt, nem? Meg volt 7 vezér, meg 7 törzs, de aztán ennyi gyakorlatilag. És fogalma nincs egy magyar történelem tanulónak, hogy nekünk a történelmünk java az olyan pozitív, mint a húzat. És csak egy kis része negatív. Egy nagyon kis része. Tehát egy nagyon kis része. Tehát mondhatjuk azt, hogy nincs még egy nép a bolygón, amelynek olyan pozitív történelme lenne, mint nekünk, magunkra nézve. Tehát magunkra nézve. Na most mi le is írtuk ezt a történelmet, csak a Magyar Tudományos Akadémiában ez a magyarok által írt történelem el van süllyesztve, mélyen el van süllyesztve. Ugyanis ott kezdődik, hogy az őseink először agyagtáblákra írtak, és akkor majd beszélek arról, hogy milyen őseinkről van szó. Utána pedig, mert az aranytábla az az idő megeszi, vagy az agyagtábla azt az idő megeszi, ezért egy idő után aranytáblák, aranylemezekre írtak, de az nem írás volt, hanem rovás. Ugyanis rótták a betűket és nem írták. Ugye utána, egy idő után már Mátyás idejébe már papírra vetették a történelmet, ugye a krónikásaink, amit külföldi kutatók szerint a leghitelesebb, a korra vonatkozó leghitelesebb történetírást írták, és mi magyarok a saját krónikáinkat nem fogadjuk el hiteles történetírásnak. Ez az elnyomás része. Tehát annak a része, hogy a magyar ne legyen büszke a saját történetére és történelmére, mert ha egy ember büszke a saját történelmére, akkor nem hagyja ott a hazáját. És ugye van egy olyan trend, hogy lehetőleg minél több magyar hagyja el a hazáját, hogy be tudjanak költözni olyan más népek, illetve nép, inkább úgy mondanám, nem népek akarnak beköltözni, hanem csak így egy nép, amelyik a mi helyünkre költözne be. De inkább mondom azt, hogy népek, jó? Mert azért népek, mert erre a medencére fáj a foguk a germánoknak is, és egyéb szlávoknak is fáj, a románoknak is fáj, és távolabbi népeknek is fáj. Jó? Hadd ne soroljam a népeket, csak a környékbelieket. Szóval a lényeg az, hogy mi egy olyan nép vagyunk, amely először az őseink az elsők között jöttek ebbe az emberiség formájában, az elsők között. Ugyanis nyugaton megállapították, és néhány magyar tudós is megállapította, azt, hogy mi vagyunk a közvetlen leszármazottjai a szkítáknak és a suméroknak. És ugye az első, tehát a mai történelmi írás szerint az volt az első fejlett társadalom, ezek voltak az első fejlett társadalom.
No, de nem is erről szeretnék beszélni, hanem egy kicsit még időben még visszább mennék. Hogy kezelte a magyarokat a nyugat? Nem régen, a történelem tanulásunk során. Úgy kezelte, mint pogányok, ezt tanultuk, nem? Tehát István előtt a magyarok pogányok voltak. Azt tanultuk, hogy barbárok voltunk, nem? Na most akkor nézzük meg a barbarizmust, jó? Beszéljünk egy kicsit erről, hogy ki volt barbár ebbe az földrészen. Jó, ott kezdődik, hogy a magyarok hozták be a cipőt. Nem létezett olyan csak a magyaroknál, hogy cipő. Saru meg, bocskor meg ilyenek voltak. Olyan, hogy cipő, nem létezett. Olyan, hogy gomb, nem létezett. Olyan, hogy alsó nemű, nem létezett. Csak nálunk. Hát ha megnézi a római birodalmat, akkor ilyen tógákban rohangáltak az emberek. Nem ruhájuk volt. Mi voltunk Európában az első nép, amelyiknek ruhája volt. És nem bőröket aggatott magára, hanem szó szerint szőtték a ruhát. És ezek honnan erednek? Honnan tudtunk milyen dolgokat? Például nem tudom, tudják, hogy instant levest képesek voltak csinálni. Instant levest. Úgy tudtak menni a hadjáratokra, hogy nem nyereg alatt puhították a húst, mint ilyen baromságokat tanultunk, hanem megszállították a húst, és porították a húst, és utána csak víz kellett hozzá. És gyakorlatilag instant levest fogyasztottak. 1500-1200 évvel. Hú, de tudatlanok voltunk. No szóval nézzük a vallás kérdését. Jó? Pogányok voltunk, ugye azt mondják, a magyar az pogány nép volt. Hát minden ősi sírunkban fellelhető a kereszt. Egy pogány az nem temetkezik kereszttel el. Ez egy keresztény nép volt, csak nem római keresztény. Az a bajunk, hogy római keresztények vagyunk. Ugye azt hazudták, hogy valószínűleg ezt a koronát a római pápa adta Istvánnak. Valami ilyesmit tanultunk, emlékezzünk rá. Hogy Istvánnak római pápa adta. Már tudjuk, hogy nem így van, mert bebizonyították, hogy nem így van. Lehet, hogy még most is ezt tanítják. Ez a korona, ezzel a koronával már Attila koronázta magát. Illetve koronázták Attilát ezzel a koronával. Állítólag ez olyan régi, ez a korona, hogy a nap királytól származik. A nap királytól, nem a francia nap király, hanem ez még az ókorból származó korona. Az ókorba hozták létre. Tehát még ilyen szkíta, sumér időszakból. Na most nézzük tovább ezt a kérdést. Ugye éppen amikor minket barbárnak találtak, akkor bizánci kereszténységet vallottunk. Tehát bizánci kereszténységet. Úgy tudtunk csatázni, hogy a háromszoros túlerőt
vagy a 4-szeres túlerőt simán elvertük, még sok esetben a 10-szerest is. Mi magyarok nem mindig magyarok voltunk. Magyar eredendően az nem egy nép, hanem egy hitvallás volt. Bizony, az egy hit. A zsidó sem egy nép, a zsidó is egy vallás, egy hit, egy hitrendszer. Ugyanígy a magyar is. Két olyan nép van, amelyik nem nép. Egyik a magyar, a másik a zsidó. Ők nem népek, egyik se, hanem gyakorlatilag egy vallás. Az a különbség ugye a jelenlegi vallás filozófiához képest, hogy akkor hitrendszerről beszéltek és nem vallásokról, és egy Isten hitről beszéltek, és minden fejlett népnek a tagjai egy Isten hívők voltak. Az egy Isten hívő azt nem azt jelenti, amit a mai értelemben értelmezzük, az egy Isten hitet. A magyar az onnan származik, hogy a mag tudásának az ura, és abból lett, a mag úrból lett a magyar, mint kifejezés. És a magyar az nem csak egy vallás volt, tehát egy hitrendszer, hanem, mert nem egy vallás, tehát ne úgy értelmezzük, mint a mai értelemben vett vallás. Tehát a mai értelemben vett vallásoknak mindnek vannak templomai, meg szentélyei. Az ősi vallásnak, az ősi hitnek nem volt temploma. Tehát ahhoz, hogy valaki higgyen a saját teremtőjébe, az nem kell templomba járni. Az nem kell meglátogatni a papot. És ez az tehát az ősidőkben ez így működött. Az ősidők az úgy, onnan veszük, hogy olyan 12 000 évig megyünk vissza. Jó? Tehát nem nagyon tovább, csak körülbelül odáig. Tehát mi nem nép voltunk. Milyen népnek a fiai vagyunk? Hát rá kell nézni a számítógépre, és rögtön mindenki felismerheti, hogy milyen népnek a fia vagyunk, mert ugye ott alul kiírja a számítógép, hogy hun. Azt írja ki. Hun. Tehát mi hunok voltunk. Mi a hun népcsoporthoz tartozunk. Ugyanúgy, mint a bolgárok például, törökök, észtek, lettek, koreaiak, mongolok, csak a nevesebbeket, kurdok, japánok, akkor a lappok, ez mind hun törzs volt. Tehát a hun törzsekhez tartoztak mind. Tatárok is természetesen hunok voltak. Tehát, hogyha ezt kicsit jobban megnézegetjük ezeket a dolgokat, akkor nem csak egy hitrendszer volt, hanem egy idő után elkezdték felvenni névként. Tehát névként. Mint ahogy most is szoktak felvenni nevet, hogy tudom, van egy szakma, úgy hívják, hogy Kovács, és akkor abból lesz egy név. Lehet, hogy előbb-utóbb majd a Kócs, az egy szakma, és előbb-utóbb már úgy fognak valakit hívni, hogy Kócs Imre. Csak most mondtam valamit, vagy Kócs Judit. Persze. Na most a vallásoknál is van egy ilyen, hogy a hitnél is van ilyen,
hogy előbb-utóbb elneveznek róla embert. Na szóval lényeg az, hogy olyan Krisztus után 170 körül volt egy törzs, amelynek a vezetőjét úgy hívták, hogy magyar. Ez úgy lett, ez a törzsfő, hogy kivált az apjának a törzséből, és létrehozott egy új törzset. De hunok voltak, az apja is, meg ő is, és ő volt ott a törzsfő, magyar nevezetű törzsfőként. És ez úgy működött annak idején, hogy amilyen neve volt a törzsfőnek, annak hívták a törzset. A környező emberek. És akkor azt mondták, na hogy azok a magyarok, mert magyarnak hívják a törzsfőt. És ez 170 körül történt. Na innen indultak a magyar törzsből, és lett egy nép. Világos ez? És tovább nézzük a történetünket. Mi onnan származunk, hogy a magyar történetírásokban le van írva, hogy volt egy sziget, az egy kontinensnyi sziget volt, nagyobb, mint Ausztrália. Ugye Ausztráliára se azt mondják, hogy sziget, hanem kontinens. Atlantis, tehát nem Atlantis, az Atlanti óceán terület, tehát Atlanti óceánban volt ez a földrész, ami a jég olvadásával eltűnt, és csak ilyen kis szigetek maradtak, tényleg szigetek. Ezt úgy hívják, hogy Atai sziget. Atai szigete. Atais. És ezen a szigeten éltek a fehér és a fekete hunok. És az emberiség teremtői időnként meglátogatták az embereket. És egy ilyen földre szállás során meghibásodott az űrhajó, és itt maradtak a földre szállók. Nem tudtak távozni. Itt élték le az életüket. És volt egy hölgy, aki különösen hosszú életet élt, úgy hívták, hogy Anahita, Anyahita. Ez a hölgy tanította az egyisten hitre, és sok-sok mindenre, nagyon sokáig az embereket, a hunokat, az ott élő hunokat. Ugyanis ő azért kényszerült rá a tanításra, mert megsérült a lába, és nem nagyon tudott járni. És ugye rákényszerült az egy helyben létre. És ugye ő avval foglalkozott, hogy tanította azt a tudást, amit hozott fentről. És mielőtt meghalt, küldetésként ráhagyta a hunokra, hogy amit tanított, ezt a magasabb rendű tudást juttassák el az emberiség számára. Tehát rajzanak szét az Atai szigetéről, szétrajzottak Észak-Amerika, Közép-Amerika, Dél-Amerika, India irányába, Egyiptom irányába, Afrika, Dél-Afrika irányába szétrajzottak
Európa irányába, főleg a Kárpát-medence irányába. Szóval a lényeg az, hogy szétrajzottak a bolygó különböző részei felé hajóval. Olyan hajóval, amely tudott menni az óceánon. Nem, természetesen nem semmi technika. És elkezdték átadni a tudást. És mivel sokkal nagyobb tudással rendelkeztek, mint a többi népek, ezért a többi nép elfogadta őket vezetőnek. És ez több ezer éven keresztül így volt. A hunok egészen olyan Mátyásig uralkodtak a bolygó nagy részén. Többek közt ugye Attilát ismerjük, amiről ennyit tanulnak az általános és középiskolások körülbelül. Sokkal, de sokkal nagyobb uralkodó volt, mint Nagy Sándor, vagy bármelyik római császár. Bármelyik római császárnál. És bármelyik római császárról többet tanultunk, vagy Nagy Sándorról többet tanultunk történelemből. Ha egy népnek a fia nem tudja a pozitív történelmét, akkor nem büszke arra, hogy ő annak a népnek a fia. És nem dobog benne egy olyan szív, amely szereti a hazáját, hanem csak egy olyan szív, amit ilyen internacionális szívnek neveznék. Ami azt jelenti, hogy mindegy, hogy hol élek, az a lényeg, minél több pénzt keressek. Nem tudom, hallottunk-e már ilyen emberekről, vagy láttunk-e már esetleg ilyeneket. Szóval a lényeg az, hogy én büszke vagyok arra, hogy ennek a népnek a fia vagyok. Pedig keveredtünk szépen, nem? Például nekem is az alapnevem nem Szedlacsik, nem Szedlacsek. És a déd nagyapám magyarosította Szedlacsikra. Ezért megnézi, mondjuk a neten, kismillió Szedlacseket talál. Kismilliót, de Szedlacsikot nem talál. Az mind az én családom, aki a Szedlacsikot talál. Van egy elágazásunk, de az tehát megállt, mert lányok születtek, és ugye ott nem ment tovább a név. Tehát ugye a nagypapámnak volt testvére, egy fiú meg egy lány, ugye a fiú tovább vitte, de ott lányok születtek, de őket is Szedlacsiknak hívtak, és kész, ezzel meghalt. Úgyhogy mi vagyunk az utolsó Szedlacsikok, meg az elsők is. Tehát gyakorlatilag már rajtunk kívül élő Szedlacsik bolygó szinten sincs. Bolygó szinten. Nem tudom, tudják-e, hogy részben találtak ilyen aranylemezeket, amit elástak a Tudományos Akadémia mélyére. Tehát ott tárolják, és jól el van dugva. Ugye ezt nem tudom, tudják-e? Persze megvannak, hogyne. Csak el vannak süllyesztve jó mélyre. Tehát egy gondolat még ezzel kapcsolatban. Miért nem fogadják el az állítólag leghitelesebb magyar történetírást Európában? Tehát Európára vonatkozóan a magyar történetírás állítólag a leghitelesebb, és miért nem fogadják el? Azért, mert 300 évvel el van csúszva. Tehát 300 év hiányzik belőle.
Tehát a magyar történelmi írás szerint 300 évvel kevesebb van. 300 évvel. És ezért nem fogadják el hitelesnek. Ugyanis egy külföldi, egy német kutató szerint, akit Illignek hívják, ő rájött arra, hogy 300 évet betoldottak a történelembe. Nem tudom, ezt tudták-e? Hát lehet, hogy már hallottak róla, és nem tudták megcáfolni az ő állításait. Senki nem tudta megcáfolni az állításait. Méghozzá ezt 1000 és 700 között történt meg ez a betoldás. Tehát 1000 és 700 között. Ott történt meg ez a betoldás. Tessék? Így van, 700 és 1000 között, így van. Ott történt ez a betoldás. Tehát ott lett egy ugrás. Oda betolták az avarokat, meg egyebeket. Hát ott van az avarkor, írjuk le? Persze, kitalált középkor, úgy is hívja, az a címe a könyvének. Betoldották. Tehát betoldották. Most nem ez 2000 lenne, csak 1700. Na szóval a lényeg az, hogy ezt megmutatom, mert érdekes. Jó, ezt az egy gondolatot. Az avar kor. Na most, ugye ezt megnézzük, ja, az nem látszik. Mindegy, ott képzeljék, itt van egy A betű, jó? Előtte. Majd arrébb írok egy kicsit. Tehát nem tudom, miért nem látszik. Tehát lényeg az, hogy a zavar kor. Tehát, hogyha mi ejtjük, a zavarkor vagy az avarkor az ugyanaz. Tehát ugyanannyi betű, csak éppen máshova helyezzük a hangsúlyt. Tehát betoldottak a zavarkort betoldották. Nem az avarkort, hanem a zavarkort. Jó? Tehát lényeg az, hogy ez csak úgy példaként, és emiatt nem fogadják el a magyar történelmírást, mert a magyar történelmírás nem rakott bele 300 évet. Ugyanis az arab történelemírás belerakott. Nem tudom, tudják-e, hogy minek hívják az arabok vallását? Iszlám, köszönöm szépen. Na, tehát hogy az iszlámot a római katolikus egyház indította el. Persze. Azért, hogy zavart keltsen, persze, persze. Csak egy kicsit túlnőtte magát az a vallás. De csináltak ők is elég zavart maguktól. Persze, hát ez is az volt. Tehát Mohamedet például ők képezték ki. Teljes egészében. Jó, úgyhogy ezt csak úgy mondom, hogy tudjuk, hogy vannak olyan dolgok, amitről nem tanultunk.